tartományos témát kicsit nagyon. Cseréljük meg, hogy kiégett. Cseréljük meg. Mindjárt. Fogd már meg ezt a... Adjál gyújtó. Gyufot. Vigyázzam a videóban. Jó. Hamarronak vele. Nem bizony. Milyen gyufajat fel? Hát ez ilyen bosszak Hello! Mi a Géza? Meg egy jó ember megállná. Olyan csaj, de Isten, bosszak. Vaj, de nagy tesz. Ide is adjál már! Kicsi látom! De nem hitom! Adjál meg! Előzőt a szúrjon nincs! Miáltál büdös van? Beadjál már el! Széljártuk gyorsabban. Kis herbál. Jó van már gyerekek, most moziba vagy, öcsi. Én jó vagyok, hát nyilatkozzál itt a tévéműsorban. Hát nem is tudom, ezek komoly fiatalok nagyon erőszakosak. Erőszakos? Hát én az vagyok. Én az vagyok. Én? Hát én jó fiú vagyok, tudjátok. A fiatalok ezek nem tudnak viselkedni. Szívet időre. Jó, és tukkot adjál még. Ez melyen izéje. Ahogy vagy? Valahol is így hull. Mit akar? Dobj az akar. Ebben még van, te fog. Ebben még van.